Mint láthatjátok, ma egy kicsit különlegesebb bemutatóban érkeztem, ugyanis iszonyatosan régen volt a csatornán Engine Do-It-Yourself-es termékbemutató. Még nagyon régen félmodelleket is raktam össze tőlük, valamint már volt egy 3D printelt repülőgéphajtómű is. Ezt itt megnézhetitek, hogyha esetleg lemaradtatok annó róla a múltban. Most kicsit felélénkítettük a partner kapcsolatot, és küldtek nekem szintén egy 3D nyomtatott hajtóművet, egy Trent 900-as hajtóművet, ami 1.25-ös méretarányú. Láthatjátok a kis dobozkának az elején a márkajelzésüket, az Engine Do-It-Yourself-et, a Jet Engine Trent 900 feliratot, valamint a méretarányt, és sematikusan majd a leendő modellünknek a képét. Ilyen kis táskaszerű dobozkában érkezett, alján semmi, tetején semmi, még egy kis információ van az oldalán. Láthatjuk, hogy a kész modell 27x12x15 centis lesz, és durván fél kiló a súlya, nem olyan vészes. Kíváncsi vagyok egyébként, hogy lesz-e hozzá majd aksi, vagy valami motor, mert a másik hajtóműnél ott nekem kellett külön beszerezni hozzá egy áramforrást. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklag. Tartsatok velem! Bontsuk ki a dobozkát, nézzük meg, hogy mi van benne. Azt mondja, szépen kinyílik. Hát van benne egy útmutató, a másikban nem volt egyébként, csak internetről tudtam letölteni egy digitális útmutatót. Hát Word formátumban van egy fedőszivacs réteg, azt mondja, ezt itt odébb helyezem. Van benne egyszer egy felső réteg, ebbe vannak szépen ebbe a szivacsba belevágva a fakrészek, és itt vannak a 3D printelt elemek benne, valamint kis zacsiba is például csavarok, és még van benne egy rész, ezt is szépen megpróbálom kihúzni belőle, csak ez azért, mivel az aljában kicsit jobban bele van cuccantva. Ebben a részben vannak, ha jól látom, a nagyobb elemek elhelyezve. Ezt így láthatjátok. Hát nem olyan hatalmas darabszámú készlet, egyébként itt van az állvány hozzá, amire rá lehet majd pattintani. Rolls-Royce Trent 900 egyébként az van beleírva. Elemmel működik. 2 darab kétás elem való bele. Ez örömteli azért, ez meg majd itt a hegye lesz. Úgyhogy van 2 darab kis szivacs tartunk, amiben ott vannak a részek, például itt csavarhúzót is kaptam hozzá. Úgyhogy én szerintem kipakolászom az elemeket, és utána az útmutató alapján, amiben azért egy picikét belenézek, hát az eleje nem színes szagos, hanem elég egyszerű, hátulján vannak tanácsok, tippek, hogyha nem forog a motor, stb. QR kód, és hála az énnek annak örülök, hogy színes maga az útmutató, az összerakás része. Remélem, hogy egyértelműbb lesz, mint a másik modellnél volt, mert annál azért vakartam a fejemet néhol, végül sajnos nem is működött teljesen tökéletesen. Még annyit megcsinálok azért, hogy kiszeregetek belőle, bár azért itt ragaszkodnak a darabok, kíváncsi vagyok a minőségre. Szépen bele vannak építve már, nyomtatva alapból ezek a rezes színű, vagy aranyozott színű részek, ezeket a másikban nekem kellett belepattintani. Itt egy főrész, még egy-két helyen azért sorjás nem lett olyan szépen lecsiszolva. Mindenfajta féle elem van itt benne, jó bele szuszakolva. Láthatjátok, ezekben a picike fakkokban is vannak még fogaskerekes részek, ebben semmi, ebben is vannak pedig, hát azért csak kell még majd itt is elhelyezni. Itt is van, mint mondtam, ebben vannak például a csavarok, jó miniatűr csavarok, ebben szerény véleményem szerint nem maradt más, legalábbis remélem. Ebben van a fő propeller rész, hogy nevezik ezt hajtóművekben, valamint ugye magának a hajtómű háznak az elemei, ezek azért jócskán bele vannak szólva. Egyébként jó minőségű maga a printelés, már tök könnyűek az elemek. Azt mondja, itt van még a
De nehezen jött ki belőle. Maga a vezérlőegység rész, a motorrész, még itt is itt van a hegye, és maga az állvány alak ki. Ugye ennyi darabból áll lényegében, a csavarok körülbelül annyik, vagy még többek, ezeknek előre szépen ki van lyukazgatva, úgy van 3D nyomtatva az a rész, ahol be kell csavarozni. Látjátok, azért van ennyi csavar, mert itt is konkrétan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 darab csavarral rögzül csak azon az oldalon. Úgyhogy szerintem az összerakási folyamatot itt külön nem fogom megmutatni, összeépítem, és utána megnézzük ezt a csatornához képest kicsit különlegesebb modellt együtt. Még úgy döntöttem, hogy csak mutatok egy-két részt az összerakási folyamat közben is. Alakul a sugárhajtó műünknek a szerkezete. Egyébként elég jó minőségű, és tök jól a helyükre mennek az elemek. Ide kerül majd a ventilátor. Itt van az alacsony nyomású kompresszor rész, valamint a közép és a nagy nyomású kompresszor rész a turbinákkal. Ezeket egyesével kell felhúzgálni, felpattintani a helyükre, vagy szépen belepattintani itt szépen a burkolatba. Elég sok lett a szépen. Mindegy. Láthatjátok, hogy ez most így is külön, meg így is egyben is forog. Egyébként, mivel ez egy 3 tengelyes sugárhajtómű, ezért 3 külön forgórésszel fog majd rendelkezni. Elkészült a Trend 900-as, vagyis hát ugye a 3D nyomtatott verziója, egy tök kis pofás sugárhajtó modell lett. Egyébként ugye azt elfelejtettem mondani, hogy azért is van az állványon a Rolls-Toy felirat, mert ez a hajtómű egyébként egy Rolls-Royce gyártmány. Ha már magáról erről a márkáról általában az autó jut az ember eszébe, a Rolls-Royce Trent családtagja egyébként ez a sugárhajtómű. Egyébként ez egy kétáramú turboventilátoros hajtómű valóságban, és 3 tengelyes, tehát 3 külön forgó résszel rendelkezik. Ezek itt is megvannak. Maga a ventilátor rész itt elől, az alacsony nyomású kompresszorral van a közép, és van a nagy nyomású kompresszor rész. A kompresszornak minden részén megvannak a turbinák, itt van az égéstér is, valamint a fúvóka a hátulján. Ezek az alapvető szekciói egy hajtóműnek. Tudtommal nem vagyok a hajtóművekben olyan szaki, de próbáltam azért infót gyűjteni róla. Most rá tudtam helyezni még az állványra. Itt van 2 darab kinyitásra, ami kell hozzá, ugyanis úgy van megoldva, hogy nincs külön kapcsolója, hanem elég okos megoldásként, bár engem zavar, hogy nem tudom kapcsolgatni. Az állványon van itt 2 pólus rész, ami hozzá csatlakozik. Itt szépen látjátok a modellen is, itt van ez a 2 rész, ahol a motor befejeződik, pontosabban a motor ide kapcsolódik, és ez a rész szépen ráfekszik erre a 2 pontra, és ha benne van az elem, ráhelyezem, azonnal bekapcsol, valamint itt van még egy kicsike kiemelkedő pöcök, ami viszont ide jön bele a lyukba, tehát egészen stabilan bele lehet állítani. Úgyhogy én most gyorsan bele is helyezem az aljába a 2 elemünket. Egyébként számomra még az is fura, hogy nincs az elemtartó boxnak fedőlapja, ezt általában megszoktam. Nem ezt, hogy ilyen készletektől, bármitől, és majd meglepetésre, majd látjátok, még világító funkció is került bele, erre aztán én nem számítottam egyáltalán. Tehát ráhelyezzük úgy, hogy pont itt a lyukhoz essen, valamint a 2 pólushoz, és már be is kapcsol, forog a ventilátor, forognak a kompresszorok, és ezzel együtt ugye a turbinák is, és még kapunk itt az égéstér részen még egy vöröses világítós effektet is. Annyira nem is zajos egyébként, mint vártam, már azért van hangja ennek a pici motorkának is. Úgyhogy tök jó. Megmutatom nektek így hátulról is. A fúvóka mellett szépen be lehet nézni, valamint a ventilátor felüli oldalon is. Nagyon pöpec, nem akad, nem recseg, ropog. Tök jó kis modell tényleg. Úgyhogy,
Ha be akarjuk fejezni a működtetést, akkor meg szépen leemeljük az állványról, és hát ki kell venni belőle az elemet, vagy legalábbis egyik elemet, mert anélkül már nem működik, és akkor utána mehet vissza szépen a helyére. Úgyhogy sokkal, de sokkal átláthatóbb volt az útmutató, mint az előző ilyen modellnél. Ott egyszerűen rettenetes volt, nem tudok mást mondani. Minőség is tök jó. Minden elem megvolt, mindent mutatott az útmutató, hogy hova kell helyezni, a másiknál volt ezzel probléma, úgyhogy ez sokkal, de sokkal jobb modell, és kezdő modellezőknek is ajánlom, akik még nem raktak össze hasonló 3D nyomtatott modelleket, nekik teljes mértékben tudom ajánlani, ugyanis egyszerűbb. Rengeteg csavar megmaradt egyébként, és én nem a standard gyárilag hozzácsomagolt csavarhúzót használtam, mert ugye az durván ekkora. Van olyan hely, ahova jobb, de van olyan rész rögtön az elején, ahol egy ilyen kisebb csavarhúzó, kisebb mágneses csavarhúzó hasznosabb tud lenni, ugyanis a nagyobbnak beakad a vége a kiálló részekbe. Úgyhogy köszönöm szépen Engine Do It Yourself, hogy elküldtétek ezt a modellt. Nekem nagyon tetszik, nagyon elégedett vagyok vele. Előzetesen nem is gondoltam volna, hogy ennyire tetszeni fog. Kicsi, kompakt, könnyű, tökéletesen működik. Ha tetszett ez a kis kitérő, iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot. Nem mondom, hogy a közeljövőben nem lesz még hasonló. Meglátjuk, mindenképpen kommenteljetek, és hamarosan jövök a következő bemutatóval. A videó leírásában megtaláljátok a linket egyébként a készlethez, meg az Engine Do It Yourselfhez is. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, élvezétek az ősz kezdetét, sziasztok!